Eperjes ismét kitett magáért. A település 2 napos programmal ünnepelt április 30-án és május 1-én. Volt lampianos felvonulás, májusfaállítás, rengeteg gyermekprogram és koncertek. Idén második alkalommal szervezték meg a Királyság Eperjes Értéknap és majális rendezvényt. A Királytó és Rendezvényközpont kiváló helyszínt biztosított a programoknak, hiszen az árnyas fák alatt és a hatalmas rendezvénysátorban mindenki talált kedvére való elfoglaltságot. Nagyon sok gyerek jött, nagyon sok család jött el, nagyon örülünk neki. Már évek óta sokszor minden rendezvényükön egyre több gyerkőc jön el. Itt a május 1-i programunk, ez már egy hagyomány. Tavaly is volt egy ilyen rendezvényünk. Az Agrárminisztérium támogatásából ez idén is létrejöhetett. Egy 1.900.000 forintos támogatást sikerült elnyernünk, és abból jött létre a mai nap. Az egész napos program horgászversennyel kezdődött, majd a főzőversenyen a bográcsokban és a lángossütésben elkészített finomságokat kóstolhatták meg a résztvevők. Kézműves foglalkozások, gyermekjátékok, ugrálóvár, ügyességi játékok színesítették az ünnepi hangulatot. Az elsődleges célunk az volt, hogy május 1-én is legyen egy programunk, amire a lakosság ellátogathat, kijöhet. A másik célunk az volt ezzel kapcsolatban, hogy erősítsük a helyi identitást, a nemzeti identitást, hiszen a Hungarikum pályázatnak köszönhetően be tudjuk mutatni nemzeti értékeinket, helyi értékeinket, a települési értéktárunk is be tud mutatkozni, ilyen módon megismertetni a lakossággal azt, hogy mennyire fontosak a helyi értékek, a helyi közösségek, a helyi kapcsolatok. Itt például az Eperjes asztalnál lehetőség volt egy ilyen Hungarikum totót kitölteni, amiért cserébe ajándékba kaptak egy eperjeses képeslapot. Nagyon népszerű volt egyébként, nagyon sokan kitöltötték, így is új ismeretekkel gazdagodhatnak, a magyarságot jelképező hungarikumokat megismerhetik, és ez a célunk, hogy ezt a programot évről évre megszervezzük valamilyen formában. Minden évben az értéktárunkba veszünk fel új értéket, ez nem lesz másképp idén sem. Most 16 óra 30 perckor lesz az értéktár megnyitó ünnepségünk, ahol az Eperjesi Gyermekekért Alapítványt ünnepélyes keretek között is köszöntjük, hiszen idén ők megkapták azt a kitüntetést, hogy bekerülhettek a települési értéktárunkba, és utána pedig egy ilyen népi forgataggal fogjuk folytatni, úgyhogy célunk az, hogy legyen közösségi élet, el tudjanak ide jönni a közösségek, a baráti, családi társaságok, el tudjanak tölteni egy jó kis délelőttöt vagy délutánt, főzzenek, legyenek együtt, beszélgessenek, kapcsolatot építsenek, és ebből tudjon erősödni a nemzetünk. A rendezvényre meghívták a szomszédos településeket is, akik szintén bemutathatták értékeiket. A programra kilátogatóknak lehetőségük volt gasztronómiai különlegességeket is kóstolni. Egy olyan kenyérlángost hoztunk, amit nem kell keleszteni, mert azért a mai világban 45 percben egy tanórába, hogy beleférjünk, a keltészta nem olyan. Ezért egy olyan keltésztát csináltunk, kísérleteztünk ki, amit a gyerekekkel együtt tudunk megcsinálni. Sziasztok! A lényege az, hogy kell hozzá 1 kiló liszt, 2 deci étolaj vagy zsír, egy kanál zsír, tehát az aránya, 1 kanál só, ez belemegy a lisztbe, 1 kanál cukor, az egy másik tálkába, egy porélesztő, egy zacskó porélesztő, és fél liter, vagyis 5 deci langyos víz. De megy erre valami feltét is? Így van, tejföl, a hagyományos, sült szalonna, hagyma és sajt, ez az eredeti, de hogy megmutassuk a gyerekeknek, hogy mi a közös a múltban és a jelenben, ugyanez a tészta, ha a gyerekek csinálják, akkor ketchup, sonka, sajt, és ugyanazzal a tésztával már pizza lett belőle. Délután
Délután ünnepélyes kereteken belül köszöntötték az Eperjesi Értéktárba került Eperjesi Gyermekekért Alapítványt. A települési értéktár 2022-ben alakult, melynek célja megőrizni a helyi nemzeti értékeket és azokat értéktárban összegyűjteni. Igazából érték nagyjából bármi lehet. Nekünk itt helyben már egészen sokféle van. Az épített környezetben, például a Szent László templom, vagy mint például ugye a kulturális örökség csoportjába tartozik a Lángossütők Egyesülete, akik tavaly kerültek be az értéktárba, vagy a Kék ne felejts népdalkör, vagy ugye idén az alapítvány, az Eperjesi Gyermekekért Alapítvány. Hát az Eperjesi Gyermekekért Alapítvány 1997 óta működik. Hát azért ez nem tegnap kezdődött el, egy nagyon hosszú úton vannak túl, és haladnak előre, támogatják az eperjesi gyerekeket, családokat, programokat, a közösségi életet, és tényleg azt mondhatom, hogy a családoknak, meg a helyi gyerekeknek, főleg így, hogy ugye nincsen iskolánk sajnos, nagy segítséget nyújtanak. Hát amikor átvettük a Gyermekekért Alapítvány vezetését, már akkor is egy aktívan működő alapítvány volt egyébként, de azóta is próbáltunk még színesebb programokat és még több feladatot magunkévá tenni olyan értelemben, hogy a gyerekek kikapcsolódási lehetőségei és az ő program lehetőségeik színesedjenek, bővüljenek. Eszközbeszerzéssel is próbáltunk a településen lévő gyerekeknek segítséget nyújtani, tehát nagyon sok fejlesztő eszközt, illetve játékeszközt sikerült beszerezni, ez mind pályázat útján történt. Annak örülünk nagyon, hogy egyre több gyermeket számlál a településünk, tehát egyre több a kisgyerek. Ugye mi főként a 14 éven aluli gyermekeket említjük, mivel hogy értük van ez az alapítvány, tehát a kisiskolás gyerekekről beszélünk, és egyre többen vannak itt a településen, úgyhogy egyre több a munkánk jó értelemben, és egyre jobban örülünk és teszünk azért, hogy nekik jobb legyen. Idén kuriózum volt a magyar agárfuttatás és a solymász bemutató is, hiszen ilyen jellegű programok még nem voltak Eperjesen. A legnagyobb madarak közé tartozik a legnagyobb solymászmadár, amit solymász kézen lehet tartani, az a szirttisas. Hát egészen egyedülálló ez a madár, ugye, mert Magyarországon nőként nekem van egyedül magántulajdonban szirttisasom, én is neveltem őt fel, és vadászok is vele, szóval ő tényleg egy egészen különleges madár. Milyen idős? Ő 2 éves lesz most május 4-én. Hát ugye ezeket a madarakat nem lehet szelídíteni, idomítani kell. Ugye a solymászat az ezzel foglalkozik, az őszi szezonban vadászunk velük, és olyankor a madaraknak a kondíciója van lejjebb szorítva. Tehát diétáztatva van a madár, és akkor nem azért jön vissza hozzám, mert szeret, hanem a táplálék miatt. A hasa miatt, igen, és így tudjuk rávenni őket arra, hogy vadásztanak nekünk. Mire lehet vele vadászni? Hát a legnagyobb vad, amire szirttisassal lehet vadászni, az őz. Tehát még az őzet is megfogja, igen, meg kell tanítani, hogy fejen fogja, és akkor biztos a zsákmányejtés. A mongolok farkasra is vadásznak vele, rókára, aranysakára is lehet vele itthon igen eredményesen vadászni, de nyulazni az a tuti, tehát ott nincs melekvés. Hát ő egyáltalán nem agresszív. Nyilván neki is megvannak a határai, viszont ő egészen picikora óta hordva van emberek közé, szocializálva van, gyereknapokra hordom, óvodákba, iskolákba járok velük bemutatózni, úgyhogy azt mondom, hogy viszonylag jól tűrik az ember közelségét, bár nekik sincs 2 ugyanolyan napjuk, tehát van, amikor kicsit feszültebb. Mit csináltok itt a mai napon? Szétnézünk most, és vásárolunk meg, majd este is így leszünk még. És hogy tetszik maga az egész nap? Megnéztetek már mindent? Szinte igen. Láttátok a solymokat? Igen. Nagyon jók voltak. Féltek tőle? Valamennyire. És hogy tetszett a nagy sas? Szép volt. Megmerted fogni? Nem. Szerintetek mit teszik egy ilyen nagy szirttisas, vagy ilyen nagy ragadozó madár? Nyulakat, rókákat. A színpadi produkciók népdalkörök fellépésével, majd táncházzal folytatódtak.
rimóci táncokat, szilágysági táncokat, viski táncokat, és a végén egy rövid táncházban délalföldi táncokat táncolhattunk. Nem nagyon örültünk, hogy ilyen sokan voltak, azért volt itt 2 népdalkör is, akik nagyon színvonalasan énekeltek, úgyhogy nagyon jó volt őket hallgatni. Ami öröm volt, hogy ők is délalföldi dalokat énekeltek, zenétek mellé, úgyhogy ez nekünk azért délalföldieknek azért ez egy nagy öröm. Szerencsére nagyon sok fiatal jár jelen pillanatban táncolni, 3 éves kortól, több utánpótlás csoportban foglalkozunk velük, jelen pillanatban 4 utánpótlás csoportunk van, úgyhogy bízom benne, hogy kitartóak lesznek ők is. A napot koncerttel és diszkóval zárták.